Ön korábban magas szinten kézilabdázott. A kézilabda és a mai kézilabda már szinte egy küzdő sport. Önnek sokat kellett verekednie? Rengeteget, hogy nem mondjam. Úgyhogy ebben nem változott semmit a kézilabda az elmúlt 40 év alatt. Ugyanúgy kell most is verekedni, mint ezelőtt 40 éve kellett verekedni. Talán még jobban mondhatom, mert a testtömegek azok nőtek. A kézilabda most már magas embereknek a sportága, és magas emberek pedig 10-100 vagy 120 kiló felett vannak. Ezek a küzdősportok sose vonzották ön még fiatalabb korában sem? Nem, az én testakatom ez alkalmatlan volt arra, hogy ilyen küzdősportban bárhogyan kipróbáljam magamat, de viszont szeretem látni, mint látvány nekem bejön. Mi a véleményről a mai rendezvényen, amikor több szakág képviselői tartanak bemutatót, és a gyerekek, de még az idősebbek is, tehát ott szájjal figyelik őket? Hát Erdély Feri barátom, az mondhatom, hogy egy küzdősportokkal kapcsolatban egy őrült, nagyon elhivalkodott ebbe a sportágban, a kempóban, az övébe is, aztán ezen kívül pedig hát a többi küzdősportokban is. Neki köszönhető az, hogy hát a kerületünkben ilyen küzdősport bemutatók vannak, versenyek vannak, ezen kívül hát meg kell említenem a Dinamikot is, ugye ez is egy kerületünkben egy nagyon neves küzdősporttal kapcsolatos sportegyesület. Köszönöm nekik, hogy ilyen rendezvényeket rendeznek, azt hiszem, hogy szükség van rá. Mekkora hagyománya van ennek a harcművészeti bemutatónak itt Újpalotán? Évek óta csináljuk ezt a rendezvényt, mindig többen és többen jönnek, minden alkalommal más és más mestereket hívunk. Van, hogy ugyanabból a stílusból, minden mesternek megvannak a maga kedvenc technikái, amiket szívesen tanít nekünk. Mi a cél ezzel? Megismertetni minél több szakágat, minél több sportágat a környéken lakókkal? Természetesen ez nem csak arról szól, hogy mi miután kempozunk, egy csomó mindenhez értenünk kell. Tehát értenünk kell ugyanúgy a karatéhoz, ütésrugás, birkózás, földrevitel, dobások, judo, jiu-jitsu, igazából szinte mindenhez. És a legjobb tanulása az, amikor ezeknek a különböző stílusoknak a mestereitől tanulunk. És ugye ez arról is szól, hogy a különböző stílusok jönnek ide hozzánk, és egymástól tanulunk. Tehát minden stílusban lehet tanulni a másik stílustól valamit. Tehát ha csak egy dolgot megtanulnak, az itteniek most, akik eljöttek, akkor már nem jöttek feleslegesen. Milyen visszajelzéseket kap a tanítványaitól ezekről a bemutató napokról? Edzéssel látom. Tehát annál nagyobb öröm nem éri egy oktatót, amikor látja, hogy a saját technikái, amit tanított, vagy amit másoktól tanult, azt visszakapja a saját tanítványaitól. Önnek jelenleg hány tanítványa van? Kicsikből vannak 25-en, 30-an, nagyobbakból is vagyunk kb. 30-an. Ön a kempó előtt még milyen szakágokkal foglalkozott, mit sportolt előtte? 81 óta karatéztam nagyon sokáig. Kiokosinkájjal kezdtem, utána vadoriusztunk, mindenféle karate irányzatba egy kicsit belekóstoltunk, aztán úgy 10-12 évvel ezelőtt kezdtünk el kempozni, és hát azóta kempozunk. A kempót csak gyerekként érdemes elkezdeni, vagy valaki elkezdheti érettebb korban, mondjuk 30 év fölött is? Bármikor elkezdheti, ez csak azon múlik, hogy mit szeretne elérni vele. Tehát egy általános jó hangulatot lent az edzésen, amikor kicsit belehal abba, amit csinál, szeretne versenyezni, szeretne önvédelmet tanulni, mindenre jó. Tehát kezdheti a gyerekkorban, és akkor, hát igen, ez attól függ tényleg, hogy mit szeretne. Ön még mit szeretne elérni a kempóban? Minden nap tanulunk valamit. Tehát nem mondhatom azt, hogy már mindent tudunk. Ilyenkor derül ki, amikor jönnek a különböző mesterek, hogy még ezt sem tudjuk, meg azt sem tudjuk, meg azt sem tudjuk. Tehát tanulás egész életünk végéig. Birkózó volt, hogy szakadt el a sportágától, és mi az új szerelem? A birkózás olyan, mint egy vírus. Ha az ember ezt megkapja, ettől soha nem lehet elszabadulni, és nem is szeretnék. Egész életemet meghatározta. Két nagyon fontos tevékenység. Az egyik volt a zene, amit a 1970-es években kezdtem, akikkel kétszer nyertünk zenekari fesztivált az akkori Meteor együttessel, ma ezt Depression együttesnek hívják, amiben most zenélek. A birkózást viszont szintén 14 éves koromban kezdtem el, és a mai napig űzöm, de természetesen engem is meghódította a harcművészet, a kempó, az MMA, és minden olyan, amiben küzdelem van, az meghatározza az életemet, hiszen a valóság megmérés kitart az életünkben, de a küzdelem az főképpen, úgyhogy különösen azt tetszik a harcművészetekben, hogy nem lehet sokat dumálni,
hanem itt mindig a valóságos dolgok válaszolnak arra, hogy te mennyit élsz, hogy ki vagy, hogy mennyi ebből a szöveg és mennyi ebből a valóság. Én azt hiszem, hogy ez a 26 világverseny, amin részt vettem életemben, úgy, mint birkózó, úgy, mint kapitány, mint vezetőedző. 17 éve tanítok a Testnevelés Egyetemen birkózás elmélet gyakorlatot. Azt hiszem, hogy ez megmutatta azt az utat, hogy mi az, amit tennem kell, hogy mennyi mindent nem tudok még a világról, a technikákról. Nagyon boldog vagyok, hogy itt lehetek, hiszen nívós mesterek társaságában mutathatok be majd én is technikákat. Ez nekem egy nagy megtiszteltetés, és én minden küzdősportágat elfogadok, és minden küzdősportágra felnézek, mert én mindenkitől tudok tanulni. Úgyhogy nekem ez egy nagy megtiszteltetés. Öntől mit tudnak tanulni a tanítványai? Elsősorban lábratámadások, védések, feszítések, törés, folytás, hiszen a legősi sportág a birkózás, az emberrel egy időben jelent meg a Földön, tehát magyarul, ami a küzdelemben van, a ketrecben, azokat a birkózók általában tudják, csak nekem annyiban volt változás, hogy a szabályos dolgokat meg kellett tanulnom szabálytalanul, mert azért a ketrecben vannak olyanok, hogy persze ott is vannak szabályok, de természetesen az, ami még a birkózásban jó volt, azt egy kicsit még tovább kell fejleszteni ahhoz, hogy az MMA-ban, a kempóban és egyéb harcművészetekben még hatékonyabb legyen. Mit kell tudnunk a japán mesterről, aki az előző edzést tartotta? Tanaka mester a Hikoryu stílusnak a megalapító mestere, amit több harcművészetből, aikido, karate, judo és egyéb irányzatokból tett össze. Lényege a valós küzdelem, tehát nem sport, hanem a utcai, esetleg háborús, katonai rendőr küzdelmeket szolgálja. Ön hogy ismerkedett meg ezzel a sportággal, sőt bármelyik küzdő sportággal? Hát a karatéval még 1979-ben ismerkedtem meg, amikor beérkezett Magyarországra a Kyokushin stílus. Kakuta-san ismertetett össze Tanaka Sensei-jel, aki egy japán állam által is elismert olyan szamuráj családból származik, és olyan életet él, aki még mindig fenntartja a szamuráj hagyományokat. Önnek volt már szüksége arra, hogy amit az elmúlt 30 évben tanult, esetleg a civil életbe kelljen alkalmaznia? Került olyan helyzetbe? Hát én próbáltam elkerülni ezeket a helyzeteket, vagy hogyha olyan helyzetbe kerültem, akkor is megpróbáltam békés úton rendezni ezeket. Mit kell tudni a Hikoryuról? A Hikoryu az egy aránylag új harcművészetnek tekinthető, de mégis tradicionális gyökerekkel rendelkezik, több száz évre visszamenőleg. A alapító mester tartózkodik most itt Magyarországon, Tanaka Koshiro Senseinek hívják. Ő álmodta meg ezt a rendszert, de tradicionális japán harcművészetekből fejlesztette ki. Maga a sensei is egyébként szamuráj családból származik, és azon kevés mesterek egyike, aki ezt a szellemiséget is képviseli. Maga ez a sportág, ez mitől másabb, mint bármelyik más keleti harcművészeti szakág? Igazából nem sport. Tehát maga a rendszer, amit a sensei képvisel, az katonai közelharc, meg fegyveres testületek használják, illetve tradicionális japán harcművészet, ami a szamurájoknak egyrészt az önvédelme, másrészt a harcmezőn alkalmazott technikáit alkalmazza. Maga a Tanaka Sensei egyébként 6 évig harcolt Oroszország ellen Afganisztánba, még a 80-as évek folyamán. Ő gyakorlatban is kipróbálta a technikákat, és ott működtek. Ebből a tapasztalatból alkotta meg a saját rendszerét. Mit alatt többet, mint bármelyik másik küzdősport? Hát nehéz összehasonlítani más, főleg olyan küzdő sportokkal, amik a sportvonalat képviselik. Igazából itt nincsenek szabályok. A mester is mindig azt tanítja, hogy ez önvédelem. Az utcán nincsen szabály, a harcmezőn nincsenek szabályok. Vannak bizonyos alapelvek, amiket célszerű betartani, és akkor valószínű, hogy az ember győztesen kerül ki a küzdelemből. Neked mi a célod ezzel, mondjuk egy 10-15 év múlva mivel lennél elégedett? Ez jó kérdés. Igazából mi elsősorban az alapokat szeretnénk elsajátítani a mestertől. Most egy-két hónapot itt tartózkodik Magyarországon. Ez alatt az itt tartózkodása alatt próbál minél több tudást átadni nekünk. Mi egyébként 1 évvel ezelőtt találkoztunk a mesterrel, és nagyon megtetszett neki a magyar embereknek a mentalitása, a hozzáállása a harcművészetekhez, és úgy gondolta, hogy akkor visszatér Magyarországra több alkalommal, és szeretné meghonosítani a stílusát. De mit sportoltál azt megelőzően, hogy találkoztál vele, és ezt a művészeti ágat kezdted el űzni?
Hát én a 90-es években kezdtem el karatézni, 92-ben egészen pontosan, még a Vadorjú szövetségen belül. Azóta több karate stílust is űztem, de megmaradtam a karaténál, illetve aikido szakon végeztem a főiskolán. 5 év aikido múltam van ebből kifolyólag. Mondom, ez előnyt is jelentett már a megismerkedésnél. Ha valaki az utcáról beesve akarná megtanulni ezt, amit most műveltek, van rá esélye, mennyivel több időt igényel, mint neked, aki jelentős sportmúlttal érkeztél? Hát természetesen, aki rendelkezik ilyen előképzettségekkel, tudja, hogyan kell alapvetően ütni, rugni, hogyan mozgassa a testét, sokkal gyorsabban áll rá a mozgásra a teste, mint egy teljesen kezdőnek, akinek a maga a mozgás mikéntje is teljesen idegen. De egyébként mindenki számára elsajátítható kortól, nemtől függetlenül, sőt, a mesternek van egy kimondottan nők számára alkotott rendszere is, ami a nőknek a testi sajátosságaira épül, hogy hogyan használják ők a testüket, milyen részsel tudnak támadni, védekezni, olyan speciális támadások ellen hogyan tudnak védekezni, mint amikor hátulról a cofot megfogják, illetve egyéb technikák, de kimondottan női önvédelmi része is van a rendszernek. Nick Kárpát a világ egyik legerősebb embere. Küzdő sportok közül mit űzött fiatalabb korában? Hát valamikor még a kezdetben a 20 éves korom tájékán birkóztam. Több évig, a vasas színeiben, hát inkább kisebb sikerekkel, de kipróbáltam, és örülök neki, hogy ebből is gyarapodott a sporttudásom. És most pedig ezen az eseményen úgy veszek részt, hogy mint vendég. Németnyi Sanyinak vagyok a barátja, aki neves birkózó, az elmúlt évtizedekben megmutatta magát versenyeken, szövetségi kapitány is volt és jó edző, és itt most tart bemutatókat, illetve edzést tart. És eljöttem, megnéztem. Ön már nem áll be ilyen dolgokba, tehát versenyt? Nem, hát más sportágakban, igen, az erőemelésben, atlétikában, főleg mint Masters, veterán versenyt, indulok súlylökésben, diszkoszban, gerelyben, de küzdősportban nem. Pedig jól mutatom, hogy beállna, önt nem valószínű, hogy önt olyan könnyen eldobnák. Hát valószínű, hát hiszen az ember erős, de ez egész más technikát kíván, gyorsaságot. Itt az ember már ügyetlen a nagy súlyával, itt nem keres semmit. Legközelebb milyen versenyen láthatjuk önt? Hát ma például megyünk még Szlovákiába egy erőemelő versenyen, fekvenyomó ilyen világbajnokság van, ott veszek részt, mint zsűriben, zsűri tag, meg versenybíró, meg bemutatót is tartott, de legközelebb májusban leszek látható szintén futó és kerékpár nap lesz a Polus Centernél, ahol ott leszek, mint rajt indító, meg szerepelni is fogok, kamiont fogok húzni. Ez május 5-én lesz. Elmúlt 60 éves, de mindig ragyogó erőben van. Egy nap mennyit edz még most? Naponta nem edzek, minden másnap edzek, egy olyan órát, másfelet. Erről mit lehet tudni? Mit tesz ki egy ilyen órás, másfél órás edzés? Annyi, hogy szinten tartom magamat, tehát itt már nincs annyi időm, meg annyi szuflám, hogy mert régebben 3 órákat úgy leedzettem, hogy meg egy kortyvizet se ittam, és meg se szusszantam. De hát ilyen korban már valóban az ember többet, több oxigént használ föl, nincs olyan állóképessége, de az 1 óra arra elegendő, hogyha esetleg egy kamiont el kell húznom, arra mindig képes vagyok. Tehát ez az 1 óra azért egy kis kiegészítő gyakorlatilag elég. Szinten tartom magamat. Miként került kapcsolatba ezzel a brazil sportággal? Jó pár évvel ezelőtt még a mesterem, akitől tanultam mindent, thai-boxot oktatott Soroksáron, és hozzá kezdtem el járni. És ő volt az, aki behozta ezt a harcművészetet, sportágat az országba. Én meg addigra már a tanítványa voltam, így aztán lett egy váltás. Tehát az elejétől fogva így alakult. Ezt megelőzően milyen sportágat űzött? Mik előzték meg ezt? Személy szerint nálam? Én gyerekkorom óta hiperaktívként sportoltam, és kipróbáltam minden cselgáncsot a kerületben, ahol laktunk. Aztán később, amikor már 18-20 éves voltam, akkor találkoztam Straka Mihályjal, aki ugye thai-boxot, muay thai-t oktatott, és úgy kerültem hozzá. És onnantól kezdve plusz 3 év muay thai, és azóta 2001 óta brazil jiu-jitsu. Mit kell tudni a brazil jiu-jitsuról? Mi az, amitől különleges? Tehát ha nagyon röviden kéne bemutatni, mi az az alap, amit elmondana róla? Ez is úgy, mint szerintem többi arra érdemes harcművészet vagy sportág, lefedi a teljes életet, tehát egészséges életmód, táplálkozás, ha úgy akarja az ember, akkor sport, versenysport, élsport. Legjobban a judóhoz lehetne hasonlítani, egy törről pattan is vele. A mai világban volt már arra példa, kellett esetleg a civil életben is használni a tudását? Nem kellett. De ha kellene, nem tartana sokáig a küzdelem? Tettlegességig nem ezt tanuljuk, de természetesen, hogy ugye minden ember, aki vezet,
vagy aki találkozik arroganciával, az ugye a helyzetet kezelnie kell. Talán ilyen szinten is eszköz lehet ez, hogy van egy bizonyos pedagógiai érzéke az embernek, ami kialakul, ahogy sportol itt az évek alatt, de nem az első, hogy az ember akkor most kihasználja azt, hogy ő ezt a stílust gyakorolja. 10 év múlva mivel lenne elégedett az életével és a brazil jiu-jitsuval kapcsolatban? Több tanítvánnyal az akadémián, és több sikerrel a tanítványok terén, illetve hála Istennek vannak olyan srácaink, sportársaink, akik alapvetően nem sportoló alkattal születtek, de ha ők azt mondják, hogy nekik már megérte, az már szerintem egy óriási nagy siker lenne. Birkózásból hogyan lett MMA Bárdossy Sándornál? Hát nálam úgy lett MMA, hogy azért ez mindig is vonzott, meg annak idején, amikor kim voltunk még 96-ban Amerikában, akkor ott találkoztam az ottani birkózó válogatottal, ugye velük edzettünk, és ott már többen is akkor már a UFC-ben bunyóztak nagyon komoly pénzekért. Csak MMA edzéseket tart, vagy van benne birkózás is? Természetesen birkózó edzés ennek a javarésze, gyerekeknek tartom a birkózást, és akkor az esti elfoglaltságom az pedig az, hogy srácok, ugye, akik jönnek hozzám és szeretnének bunyózni, tanulni, őket oktatom. Most egész jó csapatom gyűlik össze, egyébként nyártól el is kezdünk versenyezni, mert én nem szeretném bedobni őket úgy a mély vízbe, hogy nem vagyok biztos benne, hogy fel vannak készülve, ezt azért meg kell tanulni, ez egy külön szakma, és aki veszít, az sokszor nagyon pórul jár, úgyhogy ennek nem szeretném kitenni a tanítványaimat, inkább mások járnak pórul, úgyhogy vagy legalábbis legyenek egy olyan jó egyenlő szinten, hogy tényleg egy jó meccset tudjanak csinálni bárkivel. Most már úgy látom, hogy kezdenek ilyen szintre jönni jó néhányan a csapatból, úgyhogy nyáron már fogunk bunyózni. Polgármester, önnek fiatalabb korában volt szüksége arra, hogy a testérejét használja bármikor? Én azért Zuglóban nőttem föl, ahol akkor még földutcák voltak, és mondjuk a 60-as években ezeket galerinek mondtuk volna, ott helyt kellett állni. A mi utcámban volt vagy 25 gyerek, egy rövid kis utcaszakaszon, ott bizony voltak verekedések rendszeresen, a foci meccs az általában némi hajbakapással ért véget, tehát volt rá szükség, ugyanis. Mi a vélemény erről a mai bemutatóról, amikor több szakák bemutatót tart itt kerületben? Hihetetlen fontosnak tartom azt, hogy a küzdősportokkal intenzíven foglalkozzanak a mai fiatalok. Én beszélgettem Bárdossy Sándorral, aki hát azért ennek a szakmának a egyik emblematikus alakja, jó maga is egy küzdősport akadémiát hozott létre. Éppen most arról beszéltem vele, hogy jó lenne, hogyha ide jönne, ő itt lakott a 15. kerületben, nem volna rossz, ha visszajönne és az akadémiát itt csinálná. Szerintem a személyisége alkalmas arra, hogy sok fiatalt vonzon, elhúzzon a számítógép és elhúzzon a testpedés elől, és becsalogassa mondjuk egy ilyen tornaterembe, ahol varázslatos személyiségek tanítanak önismeretre, tanítanak kudarctűrésre, tanítanak arra, hogy a saját magadat megismered, azáltal mindenféle csoda dolgot tudsz csinálni. A küzdősport az egy abszolút tiszta dolog, akármelyikről van szó. Ott szabályok vannak, a szabályokat be kell tartani. A küzdősportnak a lényege nem az, hogy a másikat megsemmisítsem, hanem az, hogy az erőmet kipróbáljam. Erővel van szemben, azonos súlycsoport, tehát nincsenek előnyök, hanem aki ügyesebb, gyakorlottabb, rátermettebb, az győz. Ez így volt már a régi görögöknél is. És akkor így volt a Zuglói Kisföldes utcán is. A Zuglói Földes, ez a Törökör utcának hívták ezt, a Tököli út, és akkor még Torontál utcának hívták, ez azon a kis szakaszon nagyon működött.